A világ több különböző pontján volt már szerencsém horgászni dr. Pulai István barátommal, de úgy gondolom, hogy ahol most vagyunk, az mindegyiken túltesz. Konkrétan egy lakatlan szigeten vagyunk, amelynek a neve Little Goat Island. A vízrendszer neve pedig Dél-Haló. Közel 30 éve követem figyelemmel az amerikai pontyhorgászatot, aminek magam is aktív részese vagyok. Folyamatosan keresem azokat a helyeket, amik különleges élményt, különleges halakat adnak. Így bukkantam rá erre a Kentucky és Tennessee határán elhelyezkedő 11 000 hektáros víztározóra. Ez egy olyan pontyparadicsom, ahol nem csak Amerikából, hanem a világ minden tájáról érkeznek pontyhorgászok, hogy becserkészszék ezeket a meseszép spanyol pikkelyes tükörpontyokat. De ez a vízterület nem adja ám magát könnyen semmilyen szempontból. Hihetetlen tagott partvonala miatt a megközelítés sem egyszerű. Valamennyi főút 30-40 kilométerre található, és ha egyik öbölből a másikba akarunk átmenni, mert például ott lenne a szállásunk, órákat kellene ezért autóznunk reggel és este. Nem kell meglepődni a térképet látva, hogy a partvonala körben 1000 kilométer. Viszonyításképpen a Balaton 235 kilométeres partvonallal rendelkezik. Így annak érdekében, hogy a lehető legtöbb időt tudjuk a vízparton eltölteni, felcsaptunk hát hajós kapitánynak. Arra kell elmenni, igaz? Most már látom, ott megint egy sziget van ott. Hogy van ez? Ez a hely nem csak a horgászatról szól, hanem egy rendkívül kedvelt turista célpont is. Egy komplett iparág állt arra rá, hogy kiszolgálja az idéri közembereket lakóhajókkal, sporthajókkal, pontonhajókkal, jetskikkel. Viszonyításképpen 21 darab kikötő található, ahol ezeket a hajókat fel lehet tankolni, meg lehet javítani, tárolni lehet, éttermekkel, üzletekkel, gyakorlatilag mindennel. A túra szervezése során azt láttuk ki közösen Dokival, hogy egy ilyen lakóhajót bérlünk ki, amely egyben a szálláshelyünk is. Van egy fontos szabály, ezekkel a hajókkal napnyugta után már nem lehet a vízen közlekedni, ezért nagyon fontos, hogy stabilan, biztonságosan le kell ezekkel parkírozni. Fontos volt, hogy olyan helyet találjunk, ahol ezt a nagy monstrumot le tudjuk rögzíteni, de ugyanakkor van esélyünk pontyokat is fogni. Na, szerinted melyik lesz a legelőször kapás, ha egyáltalán lesz kapás? Szerintem tök mindegy. Legyen a középső, nem tudom. Hát végülis tök mindegy, csak legyen már valami. Legyen már, ja. Ízzik a kő a melegtől. Azért ez még szeptember végén azért még itt is durva. Nyáron talán nem lenne olyan durva, de akkor az időpontot próbáltam keresgélni, vagy egyeztetni, akkor kb. 10 fokkal kevesebbre számítottunk. Hát Amerika középső, vagy hát kicsit délebbi része felé vagyunk, ugye? De ez sok, az itt szeptember közepén azért ez sok, azért ez masszív. Nem baj, inkább legyen meleg, mint hideg. Nézd csak, mozog a bocspicce. Hoppá!
Érdemes felállni? Van rajta? Valami megakadt. Jó van. De lehet, hogy ez még nem Ponty István. Pontyon kívül milyen hal ír még benne? Harcsa van benne, de amennyire próbáltam utána nézni, nem kell attól félni, hogy olyan legyen, mint Texasban, hogy állandóan küzdeni kell a harcsával. Kisebb ponty ez, Kisebb ha ponty. kibírom szedni a hínárból. Itt a törésvonal a hydril, ami benne van, igaz? Itt van. Haha, Harcsa. fel a jó dolgát. Hínáros harcsa. Hínáros harcsa. Csak megtaláltad, öreg. Na nézd meg. Hogy nézd, milyen szépen akadt. Az első halunk a Dél-Hello-tóból. Yeah. Hello harcsa. Hello. Jól nézem, ez egy blue catfish lesz. Ilyenből soktunk rengeteget Texasban, csak sokkal kisebbeket. Kék harcsa magyarul? Azt hiszem, igen. Na komám, küldjél már nekem egy pontyot. Csali még teljesen hibátlan, meg a spéci korna tökéletesen bírja. Vissza is dobok ugyanezzel. Most ért mederfeneket, ott is legalább egy olyan 8-9 méter a vízmélysége. Ja, hát akkor azért fogta a halat. Muszáj a botokat ilyen magasra tartani, tehát nem klasszikus féderes módon vannak oldalra letéve, elhelyezve a parton, mert annyira felnőtt itt a part szélében a hínár, amelynek a szélessége váltakozó 10-15, sőt akár 20 métert is elérheti, hogy ezen a zsinórnak valamelyest át kell érnie annak érdekében, hogy a hínáros a kapást ne fogja le, illetve hát ne érjen bele közvetlenül a hínárba a zsinór. A vadvízi horgászatok során tulajdonképpen minden alkalommal elmondtam azt, hogy a legfontosabb a helyválasztás. De tényleg ezt nem lehet eleget hangsúlyozni. Hiába a legjobb csali, a legjobb felszerelés, a legjobb stratégia, az egész semmit sem ér, ha nem megfelelő helyen próbáljuk ezt művelni. Szóval, Dokikám, itt van ez a hatalmas nagy vízterület, illetve annak egy töredéke, amit látunk. De miért pont ezt a területet választottuk? Amikor jó horgászhelyeket próbálok találni az ehhez hasonló vadvizeken, jó támpont a Google Map és a különféle mélységi térképek, mert próbálom megtalálni azokat a helyeket, ahol a mély, sekélyvízi átmenet történik, és nagy valószínűséggel meg tudom a pontyokat ott fogni, amikor az egyik élőhelyről a másikra vándorolnak át. Milyen mély ennek a tónak az átlagos mélysége? Hát 20 méter fölött van, de még egy viszonylag sekélyebb öböl, amit úgymond mi sekélyöbölnek hívunk itt is 8 méter mély a víz. De Gábor, ha megnézed, itt a lényeg. Ugye ezt az egész öblöt egy vastag hínármező szegélyezi. Ugye ez a hínár egészen 4 méteres mélységig kitölti ezt a kristálytiszta vizet, tökéletes élőhelyül szolgálva kagylónak, csigárnak, minden olyan dolgot, amit a pontyok szeretnek. Hát ha én ponty lennék, én sehol más után szeretnék élni. Hallod? Ez már rendes kapás. Ez már szerintem nem harcsa. De ettől szép a vadvízi horgászat. Ja. Soha nem tudhatod, hogy mi akad a horgodra. Ez már egy emberesebb kapás. Szépen dolgozik. Adja magát. Nem tetszik neki a játék. És master volt a mai napra. Nem akarja mevát megadni. Pedig ha sejtenék, hogy kijönne a partra, akkor igencsak köbszár lehetne belőle, úgyhogy... És a java még csak ezután következik. Ezen a sűrű hínármezőn hogy fogom tudni áthúzni? Még jó, hogy az erős féderbotodat hoztad el, mert a gyengébbel itt a hínárba esélyünk nem lenne. Figyelj, csak itt van már a hínárosba, be kell mennünk érte. De gyönyörű ez a hal, hallod? Ezért jöttünk ide, igaz, mert ez a hely Amerikában szinte egyedülálló a spanyol mintás pontjai miatt. Gyönyörű színei vannak. Ja.
Gyönyörű a mintázata neki. Abszolút egyedi. Lehet róla szép közeli fotókat csinál, ami kihozza. Igen. Főként a napsugárzásból látszik a... Amikor megszákultam, akkor láttam itt egy érdekes részét. Nézd csak a másik felén. Ja, kis, az egyik része az uszonyának csökevényes. Ja. Van itt egy egyedi azonosító jele. Ez alapján, hogyha valaki megfogja, Ja, itt. legközelebb, akkor tudni fogja, hogy ezt már mi megfogtuk. Soha. Az ön nevetőjének mekkora az esélye? Ennek, hogy ekkor az esélye pontosan. Ó, csoda szép. Ja. Ezek a színek, amiben pompázik. Ja. Főként most a már lemenő napnak a fényében. De szép. Ja, gyönyörű. Gondolom az teljesen nyilvánvaló, hogy egy ilyen területre nincs értelme néhány órosszára egy rapid horgászatot tervezni, mi is több napra készültünk. Viszont ez a többnapi horgászat is egyértelműen egy meghatározó stratégia alapján történik. Enélkül az egész horgászat csak egy üres dobálózás lenne. Az adott területen kiválasztottuk a szerintünk legígéretesebbnek és legkönnyebben meghorgászhatónak bizonyuló területet, amely nem más, mint a hajó előtt 50 méterre található bójával megjelölt rész. Ezt a megérkezésünktől fogva folyamatosan reggel és este etetjük. Nagyon ígéretesnek bizonyult a mögöttem található homokzátonnyal határolt öböl, ahol több szép pontyugrást láttam, így nem volt kérdés, hogy erre rápróbáltam. A metódféder technika ebben a keresőhorgászatban verhetetlenek bizonyult, hiszen az első két halamat is ennek köszönhettem. Majd később, ahogy az etetés kezdett felélénkülni, erről egyre több halfordulás árulkodott, illetve a doki is megfogta az etetés környékén az első halát, így nem volt kérdés, hogy visszajövök a hajóra, és innen folytatom tovább a horgászatot. Azért ez nagy mentés volt, mert itten keresztbe szaladt vagy 150-200 métert itt. Nem véletlen keveredtünk ide a hajóra. Hát ezért jöttünk egy csapat, hogy megmentsük, hogy menthető. Ja. Megakasztottad ott bal oldalt, és most itt van jobb oldalt a hajón túl a gyönyörű hal. Ja. Na, annak örülök legjobban, hogy végre a saját készítésű bojlimmal is elkezdtem halat fogni, és egyből egy szép darab jött. Megjáratott rendesen, gyakorlatilag az összes botot keresztezte, de egy jó kis csapatmunka eredményeként csak partra került egy rövid időre, aztán utána mindjárt megy vissza. De megfogtam. Jó van. Nem nekem nyug a fégyel, aztán így görbíti. Szépen lassan azért csak az etetés közelébe merészkednek a halak. És ami baromi érdekes, ez is a metód végszerlékre jött. Igaz, hogy az etetésen túldobtam 5 méterrel. Hú, mekkora azt a szentségit.
A magyar metód itt is működik. Júj, te jóságos ég. Imádják a halak. Ez a gyönyörű hal megérdemli azt, hogy itt mutassa meg a kamerának, ne a hajón törjem. Kihoztam a partra, nézzétek a száját. Biztos, hogy soha még nem volt horogütöttesebb a szájában. Az én horgom az első. Remélem az is gyorsan be fog neki forni. És már is mutatom teljes terjedelmében ezt a hatalmas, gyönyörű nyurgát. Egy hatalmas küzdelem végén egy óriási nyurgapontyot tartatok a kezemben. Egyszerűen nem tudok betenni a szépségével. Hibátlan őserő. Egy igazi vadnyurga. Nem is rossz hal. Nem is rossz hal. Édesanyád meglátja, hogy megint nincs rajtad kalap. Akkor mit mond, drága Köszi. kisfiam? Nem az édesanyám, a Éva. Feleséget Ő a bőrrák felelős. Ja. Nem szedte össze a balos? Lehet, hogy összeszedte. Talán kikerülte, nem? Lehet. Szerencséd van. Na vágtasd bele a vízbe. Persze, ilyenkor közel megy, és ki tudom emelni a hosszú bottal, igaz? Tehát nem kell átszibálni itt a törésvonalon, hanem fölé tudok menni. Nem egy mobilik, de szép le ez is. Nem a francokat, nem. De szép. Azt mondod? Gyönyörű ez. Láttad a szájában a tigris mogyoród? Érdekes, a tigris mogyoró ez egy nagyon univerzális csali, mert akármilyen helyen, mindenféle előetetés nélkül a hal fölveszi, mert hát nem láttam még tigris mogyorú ültetvényt itt a tónak az alján, de valami van benne, ami nagyon tetszik nekik. És teljesen vadvízen, keresőhorgászattal is gyakorlatilag első csali lehet mindenütt. Hát most tettem fel egy nagypont ízesítésű fekete és sima tigris mogyorót a hajszál előkére. Vadvízen szinte utolérhetetlen a tigris mogyoró. Annak ellenére, hogy nem része a természetes táplálékainak a pontnak. Első felkínálása fölveszi és keresi, amíg az utolsó szem el nem fogyott az etetésről. Hát ennek az oka az lehet, bár inkább én spekulálok, hogy nagyon magas a cukortartalma, olajtartalma, és amikor ráharap a hal, akkor nagyon kellemes roppanást érez a garatában, amikor letolja. Tigris mogyoró egyébként nagyon finom, meg lehet próbálni. Spanyolországban része a normális emberi tápláléknak, és hát itt Amerikában is egyre inkább a bioboltokban árulják emberi fogyasztásra. Én is próbáltam, nagyon kellemes, aromás, ropogós, finom. Na vajon
tőpont lesz, tükörpont lesz. István? Hát szerintem spanyol. Persze, ma arra vágyunk. Az a legszebb hal. Az a legszebb hal, neked arról híres ez a hely. Jó, én már látom. Az. Az lesz az. Hát ez az jó, hogy a tiszta víz pedig jó mélyen van. Meg hogy a hajó alatt itt szerintem egy 3-4 méternyi víz van. Itt van egy újabb gyönyörű spanyol. Hajaj. Sokadik szép halat adja a Longcast Method fényelkosára szerelt végszeléken, és a hozzá párosított spéci meg a korn kukorica. Itt a csali. Ezt nagyon csipázzák itt a pontyok. Ez is milyen gyönyörű hal. Azt a mindenségit. Nem egy óriás, de annyira szép a pikkely mintázata, annyira gyönyörűek a színei, nem lehet velük betelni. Megpróbálom a végszeléket visszajuttatni a helyére. Hát van némi akadályozó tényező. Jól látszik, hogy ez a hajó nem kifejezetten horgászathoz lett tervezve. Remekül lehetne így csúszdászni, de most nem ez a célom. Emellett kell úgy bedobnom, hogy ne akadjak bele semmibe. De már kitapasztaltam a metodikáját, hogy hogyan kell elhelyezkednem ahhoz, hogy végül gond nélkül be tudjam dobni a végszeléket oda, hova szeretném. És akkor most jön most jön István a te bal kezed, majd a jobb kezed. Köszönöm szépen. És akkor így meg is vagyunk. Próbálom távol tartani a botoktól, de hát egyelőre még inkább csak utazok, mert már talán egy kicsit kontrollálni is tudom. Szép. Ott a magyarul szájába? Tigris magyarul ott van. Na ez már jobb. Mert annak ellenére, hogy nem sok nagy sebet ejtett, mert pici horog volt, megadjuk neki azt, ami illik. Hát ez már szerintem lassan üti a 10 kilót, de remélem, hogy jön ennél még nagyobb is. És ő is ugyanúgy szereti a tigris magyarót, mint az előzőek. Itt vannak azok az összetevők, amelyekből összeállt az a keverék, amely a helyi pontyoknak nagyon tetszik. Igazából sok konkrét információnk nem volt, amikor Istvánnal szerveztük ezt a túrát, hogy milyen etetőanyagokat, milyen csalogatóanyagokat hozzunk magunkkal. Viszont ő is, meg én is azért kellően gyakorlott vadvízi horgászok vagyunk, így megpróbáltuk leszűkíteni azokat a csalogatóanyagokat, amelyek nem csak itt, hanem már a világ sok más pontján bizonyítottak. Számomra elmaradhatatlan és első számú etetőanyag a nagyponty. Az egyik legrégebbi etetőanyagunk, de az egyik legstabilabb, legfogosabb kaja. Emellé társítottam a Big River öregponty fantázia nevű kaját, ami egy új folyóvízi horgászathoz kifejlesztett etetőanyag, nagyon sok darabos, nagy szemcsés összetevőt tartalmaz. Az amerikai horgászatok során szinte elmaradhatatlan az óc, azaz az appehely,
amely István barátomnak az első számú kedvence, ő egyetlen egy pontyos etetőanyagából sem hagyja ki. Én is szeretem, kifejezetten jó reggelire, hát akkor miért ne szeretnék a pontyok is. És került még hozzá 2 adalékanyag, de ezt majd keverés közben részletesebben bemutatom. Mindkét zacskó tartalmát belöntem a vödörbe. Így is látszik, milyen darabos, tartalmas kaja mindkettő. Ehhez teszek egy jó marék ócot. Ehhez 1 kupaknyi édesítőszert teszek. Ettől egyébként brutál édes lesz a kaja, főleg ilyen tömény, nagy mennyiségben, de ez egy rendkívül mély, nagy vízterület. Azt szeretném, hogy az a kevés etetőanyag, amely a vízbe kerül a végszelékem körül, olyan intenzív, annyira erős jelet adjon ki magából, hogy több méterről oda csalja a halakat, illetve egyértelműen a horgom köré irányítsa. Ehhez a legintenzívebb, legaromásabb, legédesebb kaják a legalkalmasabbak erre a célra. Nagyon sok fajta aromát árulunk, de hogyha vadvízi horgászatra készülök, ez az, ami biztos, hogy nem maradhat otthon. Ebből először fél üveggel öntök rá, későbbiek folyamán, még egy keveset. A későbbiek folyamán, amikor a keverék már elnyerte a végső állagát, és további aromásításra van szükség, akkor szoktam hozzáönteni. Ennél a kajánál nem kell attól félni, hogyha egy kicsit ragacsosabb lesz, sőt, kifejezetten az a jó, hogyha jobban tapad az átlagostól, hiszen így garantáltan lesüllyed a kosárral együtt a mederfenékre, nem válik szét, nem esik le menet közben, és ott fejti ki a csalogató hatását, ahol kell, azaz a mederfenéken. Hát így néz ki a kész megnedvesített etetőanyag. Hát ez így jó tartalmas, igazán ütős keverék lett, de még minden egyes bedobás előtt, ezt most nem keverem rá a teljes mennyiséget, rászórok néhány szem kukoricát, meg tigrismagyarót, amivel az alapozvezetést végezzük, és így töltünk kosárba. Hello, Dél, hello! Összejött a páros meg. Itt először, de Nem utoljára. nem utoljára. Ez az. Hello, Megsimogatom a szevasztok. fejét a riednek. Meg így gyönyörűek, nézd meg, hát olyan szépek ezek a alak. Ja, Istenem. Ezért jönnek ide a Világ minden tájáról, mi? akik értékelik a szép pontyokat, mert nagyon ritka, hogy ilyen tömegében vannak, vagy ilyen mennyiségben lehet ilyen spanyol pikkelyes halakat fogni. Nézd meg, gyönyörűek. Nem tudom, hogy a képsorok mennyire adják vissza, de itt már ősz van az évszak szerint, de valójában a legmelegebb szaharai hőség van. Jól látszik, hogy mögöttem szinte izzik a szigetnek ezen része, és a víz hőmérséklete 29,6 Celsius fok. Mindezek ellenére megdöbbentő, hogy fényes nappal is tudunk halat fogni, és nem is keveset. De amin végképp megdöbbentem, a kísérő csónakba belehelyeztünk egy serpenyőt, és abba beleütöttem egy tojást. Hát nem kell sokat rá várni, és megsült a nap melegétől.
nem bébihal. Hatalmas nagy tőponty. Ez igen. A metód! Nem sok van már hátra a naplementéig, nem is búcsúzhatnánk szebben a mai naptól, mint ezzel a két gyönyörű hallal. Egy spanyol mintás tükörponty és egy hibátlan tőponty. És 10 kg fölöttiek. Az biztos. A többnapos horgászat során volt időm és lehetőségem különféle végszelékekkel próbálkozni, kísérletezni, ide most csak azokat készítettem, amelyek a legtöbb halat adták. Számomra is kellemes meglepetésként szolgált, hogy a Longcast Method féder kosár mennyire hatékonyra bizonyult itt is. Az 55 és a 65 grammos változattal horgáztam ebben a mély, minimum 7-8 méter mély vízben, és egyik halat a másik után szolgáltatta. Fogtam vele persze kisebb pontyokat is, de bármilyen meglepő, a legnagyobbakat is ennek köszönhettem. Számos alkalommal gondolkodtam azon, hogy a Longcast Method féder kosár által bejutatott kaja mennyiség kevés lehet, ezért nyilván egy olyan kosárra van szükség, amellyel még több kaját lehet bejuttatni. Ehhez ideális megoldást kínál a pelletféder Complete kosár. Ez ugye nem a meghosszabbított szárral rendelkező pelletféder kosár, hanem a félfix megoldás kínáló változat, amelynek a végében gyárilag egy forgót lehet találni. Én ezt a forgót kicseréltem egy Guru Speedbed gyorskapocsra, amely pont beleszorul a kosár végébe. Ez a megoldás egyébként segít a biztonságos akadásban, hiszen a csalit felszippantó hal, amikor menekülni próbál, kénytelen megmozdítani a kosarat, amely behúzza a hal szájába a horgot. Nagyon egyszerű és hatékony. Az így etetőanyaggal megtöltött kosár súlya elérheti akár a 100 grammot is. És végül, de nem utolsó sorban, itt van Doki barátom által preferált végszerelék, amely egy ólomkapcsos boilis végszerelék, többnyire boilival és tigrismagyróval csalizott, viszont ő nem olmot, hanem egy racketfeeder kosarat használt, amelybe az általa kedvelt és jól bevált pegbaitet nyomta. Amikor a felszerelés összeállításán törtem a fejemet, Doki barátommal nagyon sokat beszélgettünk arról, hogy mi lehet nekem a legmegfelelőbb. Ugye az előzetes információk alapján nyilvánvalóvá vált, hogy ez egy nagyon nehéz szerep. Bocsánat, pontosítok. Nagyon-nagyon-nagyon nehéz szerep. És ebben semmi dramatizáció nincs. Ha körbenézek, látszólag egy homogén vízfelületet látok. De hogyha tudnánk, látnánk, hogy mi van a vízfelszín alatt, sírnánk. Akkor, amikor ezt a tórendszert létrehozták, és felduzzasztották a vizet, ami itt volt, fákkal, erdővel, minden együtt elárasztották. Ez az erdő, illetve ez a palaszerkezet, amely ezt a partot jellemzi, ez folytatódik tovább a vízben. Hát nyilván a halnak azért is kiváló élettere ez, mert egyben hihetetlen jó búvahelyet is nyújt. Most ezek között horgászunk mi, és próbáljuk meg innen kihúzni, kifogni a halakat. Hát nyilván ehhez a legerősebb, legmegfelelőbb felszerelés jöhet csak számításba, amelyet tudjuk a halat kontrollálni.
Ezért választottam a 3,9 méter hosszúságú Big River féderbotjaimat, illetve a hozzájuk illő 6500 Longcast LCS olsókat. A bot erejét mi sem jelzi jobban, mint a 100-tól 350 g-ig terjedő dobósúlytartomány. Ez a bot szinte mindent kibír. Alkalmas a legnehezebb folyóvízi végszelékek bejuttatására, helytáll a legnehezebb terepeken is, és megfogja a legnagyobb halakat. Egy fontos paraméteréről nem beszéltem még a felszerelésnek, ez pedig nem más, mint az olsó dobjára felcsévélt főzsinór vastagsága, amely 0,35 mm vastagságú. Tudom, hogy ez a klasszikus fényerezéstől nagyon messze van, de hát a helyszín is abszolút távol áll a klasszikus fényerezéstől. Ahhoz, hogy ilyen akadókat, mint amit például itt előttem láttok, ki tudjam húzni, vagy ezek közül ki tudjam húzni a halakat, egyébként ezt tegnap reggel fogtam, ahhoz bizony ilyen vastag főzsinórra van szükség. Illetve a dolgomat tovább nehezíti, hogy körülöttem jól látható, hogy rengeteg apró kagyló és csiga van kisodródva a vízből. És ha ez még nem lenne elég zsinórgyilkos, akkor megmutatnám azokat a tőéles pengéket, amelyek ebből a kőzetből származnak. Ezek úgy vágják el a zsinort, mint a borotfa. Tehát nem azért kell ilyen vastag főzsinór és ilyen erős felszerelés, mert olyan óriásiak a halak, mondjuk nem is kicsik, hanem azért, mert ilyen kemény terepen kell ezeket a gyönyörű halakat megfogni. Ehhez ez a felszerelés illik. Masszív jószág. Közös túránk vége felé közelítve jól kirajzolódik az is, hogy mely csalik adták a legtöbb halat. István, te melyikkel fogtad a legtöbb és legnagyobb halaidat? Hát ez teljesen egyértelmű, hogy a tigrismagyró volt az, ami legjobban működött, különösen a nagypontyízesítéssel. Gyakorlatilag bárhol, bármilyen körülmények között megfogta a halat, akár az etetés széléről, vagy csak keresőhorgászat folytán. Viszont hát nem hazudtoltam meg magam, mert hoztam otthonról egy zsák saját készítésű boilit, amit föl kellett keményíteni melasszal, ami által kemény lett, és tovább ott tudtam a horogra tartani. Nem hozott annyi halat, mint a tigrismagyró, amit viszont hozott, azok úgy tűnik, hogy termetesebb egyedek voltak, tehát idő kellett, mire az itteni vadhalak ehhez hozzászoktak. Nagyon sokféle csalival készültem, és nagyon sok fajtát próbáltam, viszont a halak meglepően gyorsan választottak arra, hogy az én technikámmal melyik az a csali, amely a legfogósabb. Ez nem más, mint a Spécikon Mega fehér rum ízesítésű változata. Ezzel fogtam halaimnak a döntő többségét, sőt a legnagyobb halakat is ennek köszönhettem. Viszont ami érdekes, hogy látva Dokinak a sikeres fogásait, amiket tigrismagyróval ért el, természetesen én is kipróbáltam. A pelletfédek komplet kosár mellé téve, 2 szemet hajszalökére felfűzve nekem is nagyon szép halakat adott. Tehát, hogyha le kellene szűkíteni, és egyértelműen most kezdenénk a túrát, akkor kizárólag ezzel a 2 csalival próbálkoznék csupán.
Mindig azt gondoljuk, hogy az előző sikeres túráinkat már nehéz überelni, mind élményben, mind pedig fogásokban. Hát azt gondolom, hogy ez nem kérdés, hogy bizony sikerült. És nagyon bízom benne, hogy nem csak mi, hanem ti is épp úgy élveztétek ezeken a fantasztikus felvételeken keresztül ezt a túrát. Hát Gábor, ezt nagyon szépen összefoglaltad, de van még 2 óránk, úgyhogy gyerünk pecázni. Oké, menjünk ki. Nem akarom elkabálni, de egy hosszú fárasztás végén lehet, hogy az egyik legnagyobb ponty van a horgomon, és még mindig megy. Ahogy lement a nap, ding, elhúzta. Egy gyönyörű spanyol pikkelyes tükörponty. Ő is elkészül az erejével, meg én is. Nekem minden hal gyönyörű, de talán ez egyik legszebb és legsúlyosabb, amit kifoghattam. Délhaló vízrendszerből. Fantasztikus élmény, fantasztikus hal. Nincsenek szavak. Hát Gábor, ezt tiszta szívből gratulálok. Ez egy gyönyörű hal. Nagyon szépen köszönöm, drága barátom. Gyönyörű. Hello. Közös munkánk gyümölcse. Így igaz. Ha tetszett a videó, lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornánkra. Azért rontam el ilyen illetlenül, amikor Gábor mutatta be ezt a gyönyörű szép spanyolt, mert nekem is elsült a kapásjelzőm, aztán ez volt rajta, jócskán 10 kg felett, így szép az élet.